Hello, Instagram! This is WTOB, and you're listening to Magic Mark. And I got a little music for all you people out there still in your bed. Time to wake up. We have a temperature today of about 95 with a water temperature of 75. Temperature today of 92. We have sunshine, so come on down on the beach. A fiúk csak kedvesen birkóznak, senki ne ijedjen meg, nem verekednek. Szeretettel köszöntök mindenkit újra itt a csatornámon. Ha új vagy, remélem maradsz és feliratkozol, ha pedig visszatérő vagy, akkor először is hatalmas ölelés neked, és győződj meg róla, hogy te már feliratkoztál, és be van kapcsolva az értesítés gomb, mert mostanában sok-sok kis rövid videót fogok megosztani meglepetésszerűen, nehogy lemaradjatok róla. Ebben a videóban a Madeira strandjairól lesz szó, szembe megyek mindenkivel, aki azt mondja, hogy Madeirán nincsenek jó strandok. Ezt most meg fogom cáfolni, bemutatok nektek legalább 10 olyan strandot, ahová érdemes elmenni, hogyha ide látogattok Madeirára. Ezek közül a legelső, amit most láthattok, Másico. Másico egy kis város, Funcháltól körülbelül 20 perc autóútra, gyönyörű, fehérhomokos, vagy ilyen aranyhomokos strandja van. Ez egy épített, mesterséges strand, a Szaharából hozták ide a homokot. Mert való igaz, hogy Madeirán inkább köves vagy sziklás strandok vannak. Tehát nem a hagyományos értelemben vett ilyen homokos strandok, de mint látjátok, ilyen is van. Nem is egy, mindjárt megyünk tovább, úgyhogy aki homokra vágyik, az is megtalálja a számításait, nem kell aggódni emiatt. Ez a rengeteg sátor a Transmadeira nevű mountain bike verseny miatt van itt. Kiderült ugyanis, hogy Madeira általánosságban világszínvonalú mountain bike célpontként is ismert, köszönhetően a lenyűgöző tájnak és a jól karbantartott ösvényeknek. Ez egy 6 napos túra, vagy kaland inkább, ami alatt 220 km távolságot tesznek meg, körülbelül 3200 métert lejtőn és 1250 métert emelkedőn. Szóval nagyon edzettnek kell ehhez lenni, de állítólag hatalmas kaland, és ehhez biztosítanak a 6 napra ilyen sátras szállást itt Madeirán. Hát ez csak egy kis érdekesség volt, egy kis kitérő, hogyha már itt pont elkaptuk őket, voltak felvételeim róla, úgy gondoltam, hogy megosztom veletek, hát ha valakit pont ez érdekel. Májusban és szeptemberben indulnak túrák, a transmadeira.com-on megnézhetitek, a linket betettem leírásba. De most térjünk vissza a strandokhoz, az eredeti témához, bocsánat, hogy megint elkalandoztam. A Másikói strandnak amellett, hogy homokos, van egy másik nagyon jó tulajdonsága is, méghozzá, hogy egy ilyen bekerített kis öbölben van, hullámtörők által védett helyen, ami azt jelenti, hogy nagyon kellemes tengerfeeling van, nincsenek nagy erős hullámok, ami általában az óceánra jellemző. Itt láthatjátok, hogy egy nagyon nyugodt, kellemes hullámzás, nagyon lassan mélyül, abszolút alkalmas kisgyerekes családoknak, pici babával. Ez teljesen más feeling, mint általában máshol Madeirán az óceán. Normális esetben azért az óceán sokkal vadabb, sokkal nagyobbak a hullámok. Ez a probléma itt Madeirán elsősorban nekünk itt élőknek, hogy tényleg mindenféle strand megtalálható, és hogyha az ember nyaralni akar menni, akkor igencsak dilemmában van, hogy hova menjen, mert hogyha ilyen strandra vágyik, akkor eljön Másikóba, vagy elmegy Kaletába, hogyha vadabbra vágyik, akkor elmegy Porto Monizba, szóval mindig oda jutunk, hogy hova menjünk nyaralni, hogyha itt élünk, és minden körülbelül a rendelkezésünkre áll. Hegyes, völgyes, sziklás, kavicsos, homokos, kevésbé mélyülő, vadhullámos, szörfözésre jó. Minden van itt Madeirán. Erről a Marley meg én című film egyik jelenete jutott eszembe, ezzel most nagyon tudok azonosulni. Azt mondom, pihenjen, pár hétre utazzon el valahova, elengedem magát. Hová utazzak? Mit tudom én? Egy nyaralóhely kellős közepén lakom. Hát akkor utazzon el valami ronda és sivárhelyre. Hát, ha csak így nem. Erre szokták mondani a barátnőim, hogy luxus probléma, de ez nekünk tényleg probléma. És az időjárás is nagyon jó. Nincs 40 fok, maximum 30 fok. Tehát mindig oda jutunk, hogy nagyon sokszor nyáron inkább itt maradunk Madeirán.
Ezek a szörfözésre alkalmas hatalmas hullámok, egészen pontosan itt a homokos strandtól 2 perc sétára a hullámtörő másik oldalán található. Hát erről beszélek, amikor azt mondom, hogy itt ezen a pici szigeten tényleg minden elfér egymás mellett. Azért beszélek ilyen sokat Mexikóról, mert erről még nem készült külön videóm, a többi strand nagy részéről pedig már igen, ott csak röviden fogok beszélni, és például az ilyen ananász alapú italokat áruló bódék majdnem minden strandon megtalálhatóak, de ezt itt vettem föl Mexikóban, és ezért ezt itt mutatom meg nektek, de mondom, majdnem minden strandon találhatók ilyet, nagyon finom, imádom, van alkoholos, nem alkoholos verziója, igazi madeirai rummal készül, az alkoholos, és mindjárt meg is mutatom nektek, hogy csinálja a srác. Kaptok egy kis kóstolót, meg lehet kóstolni, aztán pikpak összedob nektek itt a szemetek előtt egy jó kis ananászos koktélt a fiú. A pikpakot természetesen ironikusan mondtam, vagy inkább szarkasztikusan. Azt, amíg összerakta, 200%-ra gyorsítottam, ezt látjátok most, így tűnik egy számomra normális munkatempónak, amivel reggelente megcsinálom a gyerekeknek a reggeli smoothie-t. Nem akarok senkit megbántani tényleg, de ez a fiú nagyon jól tükrözi a portugál munkatempót. Elgondolkodtam azon is, hogy esetleg 300%-ra gyorsítsam, de higgyétek el nekem, hogy nyugodtan kikérhetitek és visszamehettek napozni. Egy 20 perc múlva, ha visszajöttök, pont kész lesz. Egyébként nagyon kedves és aranyos volt a srác, tökéletesen tisztán tartotta a pultját, ez nagyon szimpatikus volt. Nem lehet ezekre haragudni, soha nem lehet rájuk haragudni, imádnivaló emberek. Ami még itt Mexikóban érdekes lehet, hogy itt van nem messze a repülőtér, láthatjátok felszállni, leszállni a gépeket, egy egészen hátborzongató élmény, amikor az ember először azt látja, hogy a repülő tart egyenesen a sziklának, és egyszer csak eltűnik. Nem kell aggódni, ez teljesen normális, ott van a leszállópálya. A 2. számú strand, amit szeretnék nektek bemutatni, egy igazi rejtett kincs Madeirán, ez a Prainha. A megközelítése sem nem könnyű, sem nem egyszerű, ezért az élményért egy picit dolgoznotok kell. Ott van lent, oda le kell menni, gyalog, ami rosszabb, hogy föl is kell jönni, de az a jó hírem van, hogy lent lehet egy jót enni, úgyhogy valószínűleg még így sem lesz kalóriadeficites a történet. És higgyétek el nekem, hogy megéri ez a kis séta, mert ez egy igazán rendkívüli, különleges és alapvetően elég eldugott kis strand Madeirán. És homokos. És ez nem is akármilyen homok, ez igazi madeirai, eredeti, vulkáni homok. Tehát ez nem egy mesterségesen épített strand, ide nem hozták a homokot, hanem ez egy teljesen természetes, homokos strand Madeirán. És ahhoz képest, hogy mennyire eldugott, elég jól felszerelt kis strand, lehet bérelni napozóágyat, napernyőket, van étterem, bár, lehet kávézni, koktélozni. Ez jellemző Madeirára egyébként, hogy amikor azt hiszed, hogy már lementél a térképről, akkor találsz egy helyet, ami teljesen jól felszerelt, és igazából látszik, hogy nem elhagyatott, hanem igenis használják, csak az oda vezető út tűnik annak. Egyébként ennek a strandnak még egy további pozitívuma, hogy rengeteg túraútvonal indul a közelből, és kiváló kiindulópont lehet a közeli Ponta de São Lourenço félsziget felfedezésére is. Come on, put your hands up. Okay, let's go. It's beautiful style, okay? Holiday, we dancing the night away. Holiday, oh baby, make my day. Holiday is more than words can say. Holiday, oh baby, come holiday. A Prainhával ellentétben Caleta igencsak népszerű a turisták körében, az egyik legnépszerűbb strand Madeirán, talán még népszerűbb is egy kicsit, mint a mexikói. Ez is mesterséges strand, ugyanúgy, mint az. Itt Madeirán nincsen természetesen sárga, aranysárga homok, csak fekete, hiszen az egész sziget vulkanikus eredetű. 2 egymással szemben fekvő kis öböl jellemzi Caletát, mind a 2 hullámtörőkkel védett,
Ez egy abszolút szuper tengerfeelinget eredményez, lágy hullámokat. Ott látjátok szemben a másik partot, ahol az előbb voltunk, át lehet úszni egyikből a másikba. Nyugodt szívvel ajánlom kisgyerekes családoknak, mert itt nem kell félteni a gyereket, hogy elviszi egy nagy hullám. Ezen kívül a jobb oldali részen van egy szuper kis játszótér, erről beszéltem már korábbi videókban, és Kaletára készült egy külön videó is, egy 20 perces videó, hogyha bővebben szeretnétek információt erről a gyönyörű strandról, akkor azt ott megnézhetitek. Come on down on the beach. Szuper éttermek, tengerparti bárok, lounge-ok veszik körül Kaletát, minden a turisták kényekedvére van kihegyezve. Van egy elég nagy kikötője Kaletának, indulnak hajóutak, delfinnézésre, naplemente nézésre, de lehet bérelni privát jachtokat is. Funchal-ból Caleta felé útba esik két gyönyörű kisváros is, az egyik Ribeira Brava, ezt látjátok most. Érdemes megállni egy picit, és megtekinteni egy olyan strandot, ami Madeirán abszolút jellemző, és szinte minden kisvárosban délen, északon, a part mentén megtalálható, ez pedig az igazi madeirai kavicsos strand. De ez itt senkit nem érdekel, ez itt senkit nem zavar, engem ugyanúgy nem, mint a helyieket. Kimondottan örülök, hogy nem lesz mindenem tiszta homok. Látjátok, a közlekedés meg van oldva, gyönyörűen lehet rajta sétálni, a napernyők alatt vannak ilyen kis platformok, amikre ki lehet feküdni, és nem lesz az ember homokos. Nagyon szuper, én nagyon szeretem, semmi baj nincs ezzel, akkor sem, hogyha a platformon nincsen hely, mert a kövek laposak, nagyon jó kis fekhelyet lehet magadnak kialakítani a törölköző alatt. Itt is van kiépítve hullámtörő, ami azt jelenti, hogy a nagy, hatalmas hullámoktól védve van ez a kis öböl, tehát itt is lehet gyerekkel kellemesen úszkálni, nem fog elvinni senkit a nagy hullám. Az egyetlen probléma itt Madeirán az, hogyha nincs hullámtörő, akkor a hullámok lehetnek túl nagyok is, az, hogy köves vagy sziklás a part, az alapvetően nem zavar senkit. Árát is jöttünk Ponta do Solba, itt azt mutatom meg, hogyha a strand konkrétan hatalmas sziklás, azt hogy oldják meg a helyiek. Az ilyen helyeken építenek lépcsőt, és a lépcsőn vagy besétálsz a vízbe, vagy pedig hatalmas fejeseket ugrasz a lépcső tetejéről. A gyávábbak alacsonyabb szintről, a bátrabbak meg a tetejéről ugrálnak. Ez sem zavar itt senkit. Igazából kíváncsi lennék rá, hogy ti mit preferáltok. Homokos strand mindenképpen, magyaroktól általában egyébként ezt szoktam hallani, vagy pedig teljesen oké a köves, sziklás strand is. Mint látjátok, ez is megoldható, és abszolút élvezhető, és gyönyörű. Az ilyen helyen a legtisztább és a legkékebb, a legtürkízebb a víz, átlátszó, kristálytiszta a víz a sziklás helyeken. Azért össze-vissza nem ajánlom, hogy beugráljatok, de figyeljétek meg mindig a helyieket, ahol ők ugrálnak, az ott biztos, hogy biztonságos, apáról fiúra száll az információ, meg hát ezek itt kiépített strandok lényegében, még hogyha egy turistának ez nem is egyértelmű, a madeiraiak, és szerintem alapvetően Portugáliában ez teljesen oké az ilyen strand. Lehet látni helyieket, itt-ott strandon kívül is hatalmas sziklákról beugrálni. Hallottam már legendákat arról, hogy ez itt a nagykorúvá válásnak az egyik feltétele, hogy bizonyos magasságokat meg kell ugrani a 18 évesnek, és onnantól fogadja el a család és a barátok teljes jogú felnőttként. Jaj, olyan gyönyörű ez a Ponta do Sol, mindenképpen ajánlom, hogyha mentek Caletába, vagy autót béreltetek, akkor álljatok meg itt egy percre. Itt is van szemben ezzel a sziklás stranddal egy átlagos, kavicsos madeirai strand, itt is van hullámtörő kiépítve, van rendes kis öble, láthatjátok, hogy hogyan használják a helyiek ezeket a kis utakat, amik fel vannak építve a kavicsokra, vannak éttermek, bárok, lehet koktélozni, gyönyörű a naplemente, van strandröplabda, strandfoci. Ponta do Sol nem a legnagyobb turista attrakció itt Madeirán, de egy nagyon kedves helyi kis strand, nem túl zsúfolt, úgyhogy ha valaki erre vágyik, jó, hogyha tudja, hogy érdemes megállni Ponta do Solban is. Egy remek napot lehet itt eltölteni, vagy pedig csak sétálni egyet és enni egy finom fagyit itt fönt a sárga étteremnél. Vettetek fagyit? Igen, jó meleg van, úgyhogy gondoltam, hogy
Van vagy 30 fok, nem? Vannak sütik is. Holiday, we dancing the night away. Holiday, oh baby, make my day. Holiday is more than words can say. Holiday, oh baby, come holiday. És ez pedig itt már a híres, nevezetes Seychelles strand. Ez itt az igazi Jurassic Park élmény, a gyerekeim itt abszolút úgy érzik magukat, mindig azt mondják, hogy ez itt a Jurassic Park, Jurassic World, bármikor előléphet egy T-rex onnan a hegy mögül. Tényleg fantasztikusan gyönyörű ez a strand, méltán került be Portugália legszebb strandjai közé. És ezt a páratlan szépséget a természet alkotta szintén, tehát ez is egy abszolút természetes strand, itt semmi nem mesterségesen lett építve. A strand jobb szélén van egy rendkívül hideg kis vízesés is, és itt gyönyörű képeket, videót lehet készíteni, épp úgy, mint a bal oldalon lévő vulkanikus eredetű természetes medencéknél. Ez is valami fantasztikus természet alkotta dolog. Én ezért szeretem Madeirát a legjobban, mert természetes. Aki ezt szereti, akinek ez fontos, az nagyon jól fogja magát itt érezni. Akinek meg nem fontos, annak még mindig ott van Dubaj. Ott aztán semmi sem természetes. Engem nem is vonz egyáltalán, de ez csak én vagyok. Aki szeretne Seychellesről még többet megtudni, az nézze meg az ezzel kapcsolatos videómat ezen a linken. Ott még sok-sok információt és képet kaphattok Seychellesről, és megmutatom nektek, hogy itt a közelben hol készül a sziget legjobb tonhalsztékje, a legjobb pofább, többnyire részeg séf keze által. Baby, I will hold you to the morning light. Baby, I can kiss you just tonight. Baby, I will feel you under my skin. Baby, I will love you again and again. It's hard to say. Don't go away. Holiday, we dancing the night away. Holiday, oh baby, make my day. És hogyha már a természetességről papoltam, akkor a legtermészetesebb, legautentikusabb strand Madeirán az a Porto Monici vulkanikus eredetű, elképesztően gyönyörű környezetben lévő kristálytiszta vízű lávamedencék. Ezek a vulkáni eredetű sziklákból kialakult medencék természetes módon telnek fel tiszta óceánvízzel dagálykor, és biztonságos nyugodt fürdőzési lehetőséget kínálnak még a viharosabb időben is. Ilyenkor becsapnak a hullámok ezekbe a medencékbe, és természetes hullámzást hoznak létre. 2 fő attrakció van ezen a részen, vannak ezek a természetes medencék, amiket ingyen lehet használni, és a másik oldalon, amit most láttok, itt már egy kiépített fizetős strand van. Ezen a részen lehet ugrálni a sziklákról, a madeiraiaknak hiába van kiépítve, ott látjátok a háttérben a biztonságos, normális strandot, ők akkor is megtalálják a sziklát a másik oldalon, és onnan ugrálnak inkább be. De ez egyébként egy gyönyörűen megcsinált strand, hiába ez már ugye mesterséges, ettől függetlenül fantasztikusan jól néz ki, abszolút jól megoldották, hogy a természetes dolgokat meghagyták benne, itt vannak a vulkanikus eredetű sziklák is, és ekközé ékelték be ezt a gyönyörű kis strandot. Ez tényleg fantasztikusan gyönyörű, ide mindenképpen érdemes eljönni, de hát igen, tudom, hogy mindig ezt mondom, de én még mindig hatalmas fánja vagyok Madeirának, pedig már 3 éve itt élek, nem tudom megunni, nem tudom nem szeretni ezt a helyet. További információkat és részletesebb videókat, beszámolót a Porto Monizról készült külön videóban láthattok ezen a linken.
Nem tudtam kihagyni ebből a felsorolásból a Santa Cruzi strandot sem. Alapvetően ez a kisváros olyan fantasztikusan gyönyörű, hogy szerintem mindenképpen érdemes ellátogatni ide, hogyha marad rá időtök. Ennek a strandnak a különlegességét az adja, hogy közvetlenül itt van a reptér mellett, tehát láthatjátok folyamatosan le és felszállni a gépeket. Ez a gyerekeknek biztosan, de azt gondolom a legtöbb szülőnek is egy extra. Maga a strand kavicsos, tehát hasonló, mint Ponta do Solban vagy Riviera Braván, viszont azzal a különbséggel, hogy itt nem építettek ki hullámtörőket, tehát itt nagyobbak és vadabbak lehetnek a hullámok. Éppen ezért gyerekekkel inkább közvetlenül a part mellett kialakított medencéket és játszóteret ajánlom, ez is szuper, innen is lehet látni végig a repülőket. És szeretném még felhívni itt a part melletti sétányra a figyelmet, ez kézzel van kirakva, bazaltból és mészkőből, ez adja a kontrasztját, és különböző motivumokat lehet felfedezni, leginkább ami a hajózáshoz köthető, vagy a tengerparthoz. Itt látjátok a kormánykereket, az előbb a Santa Mariát, horgonyok, mindenképpen érdemes itt sétálni egyet, ez valami mestermű. Ha valamit, akkor én ezt nevezem művészetnek. Egyenként kalapálja be a tűzőnapon ez az ember, ezeket a motivumokat így rakják ki, fantasztikus. A mai modern művészettel ellentétben, ahol egy piros pont egy fekete vásznon milliókat ér, én komolyan mondom, nem is értem, de ezt nézzétek meg. Ki van rakva a térkép, a földtérkép. Ez mekkora meló lehetett, hogy ezt megcsinálni. Fantasztikus. Én ettől oda vagyok, emiatt is Santa Cruz belopta magát a szívembe. És emiatt is döntöttem úgy, hogy ezt megmutatom nektek is, mert szerintem sokakat érdekel, és ezt látnia kell a világnak. A másik pedig, ami miatt úgy gondoltam, hogy Santa Cruznak helye van a legjobb strandok között, hogy itt található Madeira egyetlen akvaparkja. Ez nem túl nagy, igazából elég kicsi, de vannak csúszdák, ezt a gyerekek imádják, mi itt élők szeretjük, hogy legalább ennyi van. Otthon egy normális strand ezzel rendelkezik, de itt Madeirán ezt már akvaparknak hívják. Van fedett csúszda, nyitott csúszda, kanyargós csúszda, hullámcsúszda, szóval igazából csak szerettem volna, hogyha tudjátok, hogy ilyen is van, hogyha éppen erre vágytok, akkor ide is el lehet látogatni, főleg, ha már úgyis itt jártok Santa Cruzban. Ez viszont nem ingyenes, ez egy fizetős strand. Mi mikor legutóbb itt jártunk június elején, még nem nyitott meg, ez csak a főszezonban van nyitva, de már láttuk, hogy készülnek elő, amit itt láttok oldalt, ez a kis vizes sáv, az egyébként sodrás medence, középen pedig az egészen kicsi gyerekeknek való medencék, de még itt nem tiszták, tehát nincsen rendesen előkészítve. Azt hiszem június 15-től szeptember 15-ig működik, vagy valahogy így. Az ára gyerekeknek 15 euró, felnőtteknek pedig 20. De ha valaki nem akar Santa Cruzba, Riviera Bravába, Ponta do Solba, Caletába, Mexikóba utazni, hanem csak Funchálban szeretne maradni, akkor mindenképpen el kell jönnie Funchal legnagyobb szabadstrandjára, a Praia Formosára. Nekem abszolút a kedvencem, itt lakunk tőle 5 percre, szerencsére sikerült úgy házat vennünk, hogy közel maradjunk, amikor legelőször nyaraltunk itt Madeirán is, itt laktunk a Praia Formosa mellett, és utána mindenképpen szerettem volna a közelébe maradni. Ez itt alapvetően egy köves strand, de vannak homokos részei, főleg itt egyébként a megfigyelt strandrészen, a turisták által legkedveltebb részen elég köves, de majd mindjárt mutatok nektek egy titkos helyet hátul, ahol apálykor hatalmas homokos strand alakul ki, és erről nem sokan tudnak, alig szoktak ott lenni emberek. Egyébként engem nem is a strand része miatt érdekel a Praia Formosa, nem szoktam belemenni az óceánba, nem szívesen fürdök benne, nagyok a hullámok, itt nincsenek hullámtörők, hideg is a víz, én csak ezt a milliót szeretem sétálgatni itt végig a parton, onnan teljesen hátul a nagy sziklától végig Camara de Lobosig lehet sétálni ezen a sétányon. A kutya imád itt lenni, a gyerekek szeretik, a naplemente csodálatos, szeretünk itt enni, akár reggelizni, ebédelni, vacsorázni, vagy csak kávézni lejövünk, kártyázni, játszani, üldögélni, nézelődni a hangulat miatt. Különösen ebbe az étterembe, ugyanis mi így döntöttük el, hogy Madeirára fogunk költözni. Amikor a Praia Formosa irányába lefordultok,
akkor amikor átmentek a híd alatt, lesz 2 lehetőség jobbra és balra menni. Ha balra mentek, van egy nagy ingyenes parkoló, ha jobbra mentek, pedig egy fizetős. Az ingyenesben sosincs hely, a fizetősben pedig mindig van és nem túl drága. Ráadásul a fizetős parkoló 2 oldalán lévő jobb és bal oldalán lévő éttermekben, ha eztek, akkor kaptok majd parkolási kedvezményt valami 1 euró nagyságában, ami azt jelenti, hogy kb. 20-30 centért fogtok parkolni, hogyha 1-2-3 órát ott voltatok, szóval mindenképpen megéri szerintem a fizetős jobboldali parkolóba menni. Úgyis a titkos, nagy, homokos, strandos részhez is jobb felé kell menni, ezen a piros hídon Kameradalobos felé lehet elsétálni. Minél messzebb juttok a megfigyelt strandtól, annál kevesebb ember lesz. Itt van még közben egy strandröplabdapálya, most éppen a gyerekeim is ide jönnek a suliukkal játszani, reggel általában és késő este foglalt, de napközben bárki használhatja. Ott vannak a gyerekek. Mi pedig el szoktunk jönni teljesen hátra a kutyával, itt hatalmas rész van, ahol futkorázhat a homokon, imádja, erre már azt lehet mondani, hogy kb. Egy lélek sincs, főleg korán reggel, amikor mi lejövünk, akkor csak mi ketten vagyunk, vagy még 1-2 kutyás, vagy futó, de ennyi. Viszont itt hátul, ezen a hatalmas homokos részen általában nem sok ember van, sokkal kevesebb, mint elől a Praia Formosán. Körülbelül 10 percet sétáltok Kameradalobos felé a Praia Formosától, és akkor megtaláljátok, viszont csak apálykor. Dagálykor itt víz van, tehát olyankor nem is látják az emberek, meg lehet nézni nagyon könnyen egy apály-dagály abban, hogy mikor érdemes arra menni. Viszont, mint látjátok, apálykor itt a hivatalos részén a Praia Formosának is egy hatalmas homokos rész van, szóval aki homokra vágyik, az ilyenkor kiélvezheti, de az is, aki kőre vágyik. Megláttam a múltkor ezt a pasit, először azt hittem, hogy viccel, de aztán láttam, hogy a másikat már ott összerakta, tehát ott már 3 hatalmas kő volt egymáson, úgyhogy elkezdtem egy kicsit jobban megfigyelni, mert hogyha már egyszer megcsinálta, talán összejön neki még egyszer, és hát nem is kellett sokáig várnom, megcsinálta. Ittam egy kávét, és nemhogy az egyet rátett 2, és utána befeküdt a 2 közé, azt hittem meditál vagy ilyesmi, de a telefonját nyomkodta. Na, ilyen is van. Meg ilyen is. Rengeteg fizetős ugyan, de szuper kis kiépített strand végig Funsálban a part mentén. Ezekre lehet venni napi jegyet is, de lehet venni bérletet, amihez kapsz egy kártyát, és onnantól kezdve bármelyik strandra bemehetsz vele, csak le kell húzni, és nem kell sorban állni. 10-20 alkalmas, 10-20 euróért. Nagyon kedvező egyébként, és szuper kis strandok ezek. Hát ez lett volna az én összeállításom Madeira legjobb strandjairól. 5-öt akartam, mert mindenki azt mondta, hogy az a menő, meg azt nézik meg sokan, hogy az 5 legjobb ez, meg az, de egyszerűen nem tudtam kiválasztani ezek közül 5-öt, mert én mindig többet akarok, úgyhogy ha ti is még többet akartok, akkor maradjatok velem, iratkozzatok fel, meg kapni fogtok még sokkal, de sokkal többet is. Így se tudtam megállni, hogy ne legyen ebből is 10. Hamarosan jövök Madeira legújabb szenzációjával, a frissen megnyitott kalandparkkal, Star Wars forgatási helyszínekkel, Cristiano Ronaldóval, Madeira legjobb ételeivel, italaival, az USA második legnagyobb molljával, és sok-sok meglepetésszerű short videóval, szóval győződjetek meg róla, hogy fel vagytok iratkozva, és be van nyomva a kis csengő, hogy kértek értesítést, hogy le ne maradjatok egyikről sem. Sziasztok!